ugye te beregszázi színész vagy, és úgy gondolom, hogy neked a több nyelvű környezet az teljesen természetes. Igen. Most is egy ilyen szituációban vagyunk, ugye, hogy a rendező, illetve a színészek nem egy nyelvet beszélnek. De ugye vannak olyan színészek, akik viszont csak az a nyelvükön szeretnek mondjuk megszólalni. Te például játszottál már más nyelvű darabban? Egyszer játszottam, de ez csak egy vizsgaelőadás volt, nagyon rövid jelenetet vettünk Ibsentől, és azt oroszul játszottam az egészet, és az nem volt könnyű. És mennyire érted akkor meg magad itt a rendezővel, illetve hogy gondolod, hogy mennyire gördülékeny a próba? Én úgy gondolom, tehát én megértem a rendezőt, ugye, mert ugye én értem, amit mond, én is azt is értem, amit az állam mond. Ugye itt sokszor vitatkoznak azon, hogy is legyen bizonyos jelenet. De én azt, tehát ugye az kell, hogy átjusson az információ hozzá, tehát a színészekhez is. És hát itt vannak fennakadások, tehát azt látom. De egyébként szerintem egész jól haladunk. Te ugye először játszol itt az itteni bemutatóval. Tehát nem először, mert a nagyra hivatottban már játszottál, de mint bemutató, tehát a színház saját bemutatójában először. Így van. Hogy érzed, milyen a légkör a színészekkel? Szerintem nagyon rendben van, jó kis csapat van itt most kialakulóban, vagy nem tudom mennyire kialakulóban. Nekem ez még egy új csapat, és viszont jó csapat.